megmásztam vele a időt. Igen. Rendesen bukós isak. Minden. Laci! Jó látja? Jó látja. Na, nyomj. De hogy feltaláltam? Ja. Rögtön rákötött a fiolán. Az igen, Gábi, ezt nézd meg! Itt vannak a birkák! Uramisten, mi van így? Birkanizmus. Ne legyél ideges, mert elverlek, köcsög. Íme a legelő. Sorskút. A birkás szembenéz. Szerinted most ennyi idő, ez a párdra... Adjad már! Húzd fel az ablakot, geci! Ezzel átgázolom. Mi gázol rád? Mert a birkák így eljönnek mellettünk. Vagy előttünk nekünk mennek. Kikerülnek, nem? Micsoda? Csak most szarnak bele azt. Figyelj, geci. De még visszatolatni sem tudok, nem érted? A geci, remélem nem ugranak fel. A birkák! Szerva, Bari! Ez ilyen senki nem viszi el nekünk, vágod? Egy birkanyár kérdős közepében vagyunk. Itt egy birkanyár kellős közepén állunk. Fújjad, Zuzi, a birkáknak! Nézgetünk, ennyi birkanyár. Zoli, triolázzál nekem őt. Triolázzál a birkáknak át előtt elmenni. Ó, És ugye már milyen büdös birkaszasság van. nagyon régi. Ezt nem hiszem el, Geci. Egyszer akarok erre. Ráki és a barátja. De nézd meg, nyalogatja a motorázatot. Gyere, Bari, erre! Nem a Bari! Be, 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 be. Érted? Elfogytak, várjál, ott jönnek a többiek. Sebesül. Szünetmentes. Tá. Ebből lesz a pörkölt, ebből a hús, ebből a... És itt a birkás. A Jani.